Köszöntöm az Esti Mérleg valamennyi nézét, nem is olyan régen itt a köztérben beszélgettünk a Székesfehérvári Egyes Számú Lakás Fenntartó Szövetkezetnek a vezetőségével. Több mindenről szó esett, például, hogy most zajlottak le a tagi értekezetek, küldött gyűlések, mikről kell majd határozniuk, és egyéb érdekességeket is szóba hoztak. Többek között erről is fogunk beszélgetni stúdiónk vendégével, Szabó Melindával. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Mi köszönjük a lehetőséget. Én is szeretettel köszöntöm a nézőket. Önnek mi volt a tapasztalata ezeken az értekezeteken, gyűléseken? Hát most a legutolsó tagértekezet az idei. A szövetkezetünknél 8 körzet van. Megdöbbentő volt, mert szerettem volna egy átfogó képet kapni, hogy hogyan zajlanak a tagértekezetek, ezért több tagértekezletnél meghatalmazással részt vettem. Megdöbbentő az, hogy a szövetkezet már 1997-ben jeleztem, hogy komoly gondok vannak itt ahogy lebonyolítják a tagértekezleteket, és ajánlottam egy megoldást is, hogy hogyan lehetne ezt jobban elérhetővé tenni a tagok számára. A szövetkezet mind a mai napig nem lépett ez ügybe. 13-ban 8,5%-a a tagságnak vett részt a tagértekezleten. Ekkora a Szomszédok című újságban az olvasható, hogy további elemzés tárgyát fogja képezni a tagértekezleteken való megjelenési arányszám csökkenése. Ennek ellenére 2017-ben 6,5% ment, idén pedig 4,41% a tagságnak vett részt a taggyűlésen. Nem tudom, hogy mit elemeztek 13 óta, de egyre romló tendenciát mutat. Bár nem nevezték meg önt név szerint, de ugye céloztak rá, hogy botrányba is fulladt egy vagy két ilyen értekezlet, az egyik meghatalmazással résztvevő szerint, mivel említett, hogy meghatalmazással volt ön is ott, most valóban volt botrány, Melinda? Valóban volt, de a Farkas ügyvezetőnek a megnyilvánulása miatt. Először is közölte, hogy azonnal hagyjam el a termet, amikor a 7. körzetnél megjelentem, ezt közöltem vele, hogy elnézést, ha meghatalmazással vagyok itt. Közölte, hogy őt nem érdekli, azonnal menjek el. Mondtam, hogy nem megyek, mert jogom van részt venni a tagértekezleten, törvényes módon, törvényes keretek között benyújtottam a meghatalmazást, azzal semmi probléma nem volt. Az egyik tagtárs vett védelme alá, és ő mondta azt, hogy nem zavarhat ki az ügyvezető. A másik tagértekezleteken is voltak botrányok, ott pedig a szövetkezet küldöttje, mikor fölálltam és közöltem, hogy kinek a meghatalmazásából vagyok, és hogy szeretném tolmácsolni az általa felhozott problémákat, akkor elkezdtek kiabálni, hogy ismerik a hölgyet, nem kíváncsiak rá, fogták magukat, és akkor fölvették a kabátukat. Az igazgatóság ahelyett, hogy azt mondta volna, hogy tisztelt tagtársak, tisztelt küldöttek, mert jobbára küldöttek, vagy funkcionárisok vesznek részt ezeken a tagértekezleteken, mert a tagság a vezetőség megnyilvánulása miatt, és a tulajdonképpen értelmetlensége miatt a tagértekezleteknek nem vesz részt, hogy közölték volna a tagokkal, hogy tisztelt tagtársak, legyünk tisztelettel, hallgassuk meg a másikat is, mert ő is csöndbe volt és meghallgatta, mikor mi beszéltünk. Ez nem így történt. Szerintem az igazgatóság jobb lenne, ha elgondolkodna azon, hogy miért így viszonyul a tagsága az igazgatósági rendezvényekhez, mik a problémák a szövetkezeteknél, és hogy végre találjanak már valami megoldást erre a problémára. Én elhiszem, hogy a tagértekezletek megtartása kötelező, mert ennélkül nem tarthatnak küldött gyűlést. De milyen tagértekezlet az, amikor nincsenek tagok? Egy ilyen tanácskozáson hangzott el talán az is, hogy amennyiben ugye valaki mégiscsak visszatér a tekhemes fűtés, költségmegosztós fűtés elszámolásból az általány díjba, akkor ott komoly összegeket kell visszafizetni. Ez valóban így lehet? Mert én ezen meglepődtem, amikor itt beszélgettünk, mert nem tudom, talán a Tóvárosi Lakásfenntartó Szövetkezetnél is vannak visszalépések, és ott nem volt arról szó, hogy kéne valamit is fizetni ezért, mert hogy valaki visszatér az általánydíjba.
Ez nagyon érdekes, mert 17-ben a Szép Hőz IRT tartott egy helyet biztosított a Tehemnek egy fogadónap keretében, hogy ott a tagság által feltett kérdésekre választ kapjuk, hát ezen részt vettünk, és megdöbbentő információkhoz jutottunk hozzá. Ennek a hatására Tehem vezérigazgatóján Tófalvi Györgynek írtam több e-mailt, levelet, megkaptam a válaszokat is rá, és megdöbbenve tapasztaltuk azt, hogy tulajdonképpen 2021-ig fenn kell tartani a költségmegosztókat. Csak a probléma az, hogy ezt velünk senki nem közölte, senki nem kérte a mi beleegyezésünket abba, hogy hozzájárulunk ehhez. Tehát információkat hallgattak el. Én felvetem azt, hogy bizonyos manipuláció áldozatai a tagság. Valóban, amikor itt a köztérben ez szóba került, akkor EB ülésen az egyik küldött azt, hogy megkérdezte az ügyvezetőt, hogy mi van ezzel kapcsolatban, meg hogy lehet az, hogy 10 évig jó költségmegosztókra, mert a lítium ellen kimerülése után, 10 év után a felvilágosítást adta a Tófalvi György Tehem vezérigazgató, hogy 10 évenként cserélni kell a költségmegosztókat. Zárójelben megjegyezném, hogy óriási összegekbe kerül ez a közösségnek. Plusz meg még a leolvasási költségek, tehát nekünk egyáltalán nem éri meg a költségmegosztó. Jobban szeretnénk, hogyha azt a díjat, amit a Tehemnek fizetünk, azt fűtésdíjra fizetnénk. Na már most, visszatérve az IB ülésen, az egyik küldött azt, hogy megkérdezte, hogy lehetséges ez a dolog, akkor a ügyvezető igazgatónk a szószoros értelmében elég megemelt hangon válaszolt, hogy ő már pedig ezt az 50 millió forint nem fizeti vissza. Azt szeretném megtudni, hogy mi ez az 50 millió forint, amit emleget. Ez annál is aggályosabb, mert arra hivatkoznak, hogy a pályázatban szerepelt az, hogy egyharmad arányba és az állami támogatást, hogyha leszerelnénk, vissza kellene téríteni. Ez azért nem helytálló, és az én véleményem szerint azért hamis állítás, mert nagyon sok olyan épület volt Székesfehérváron, ahol visszatértek, és sehol nem kellett visszatéríteni az egyharmad részt. Na, azért mondom, hogy én is hallottam ilyesmikről, és mondom, épp a Tóvárosban van konkrét tudomásom, ismeretem ilyen átrendébe visszamenő történetről, és ott nem volt ilyen, semmi, nem 50 millió, 5 millió, 10 millió, se semmennyi. Tehát itt elgondolkodható az, hogy milyen szerződés kötött a Tehem a lakásszövetkezettel. Mi erről a szerződésről miért nem tudunk? De maguk egyébként, mint szövetkezi tagok, miért nem látják ezeket a szerződéseket? Vagy nem láthatják? Vagy hogyha kikéri, mindegyik akkor megkapja? Mindegyik fél azt mondja, hogy titkos. Tehát mi díjfizetők vagyunk, nem mi állunk velük szerződéses jogviszonyban, és mivel nem mi vagyunk tagok szerződéses jogviszonyban, hanem helyettünk a szövetkezet köti meg ezeket a szerződéseket, tehát a szövetkezettől, mindegyik azt mondja, hogy a szövetkezettől kérjük. A Farkas ügyvezető úr, meg a Tettinger ügyvéd úr viszont úgy tekinti, hogy mi nekünk ezekhez a szerződésekhez nincs jogunk. Nem nézhetünk bele. Holott már vannak cégbírósági végzések, amelyek előírják, hogy igenis, hogy jogunk van betekinteni a szerződésekbe. Ami ugye a törvényességet felügyeli a cégbíróság. Igen, a törvényességi felügyeleti eljárásokkal kapcsolatban is érdekes a szövetkezet vezetőségének a hozzáállása, mert kezemben van egy 2014-ben polgármester úrnak írt ügyvezető, Farkas Béla ügyvezető által írt levél, amelyben azt írja, hogy a jövőben kizárólag törvényes keretek között fog eljárni, együttműködni a tagsággal a szövetkezet, amennyiben a tagok úgy gondolják, hogy a szövetkezet törvénysértően működik, bizalommal fordulhatnak a törvényességi felügyeletet ellátó cégbírósághoz. Ő még 14-ben, amikor a botrányos küldöttgyűlésünk volt, úgy gondolta, hogy ezt nyugodtan kijelentheti, de 15-től kezdve sorba buknak ki a törvénytelenségek a szövetkezetünknél, amit a vezetőség elkövet. Ebből kifolyólag már
teljesen másképp értelmezik a dolgokat, mert azt mondják, hogy a cégbíróság, a fehérvári törvényszék nem tartja be a saját maga által hozott végzését, holott a megítélésünk az, és az alapszabályra hivatkoznak, hogy az én megítélésem szerint egy alapszabály nem írhat felület törvényt. Tehát a törvény mindenek felett van. Az, hogy netalántán a székesfehérvári cégbíróság nem vett észre bizonyos törvénytelenségeket a lakásszövetkezetnél, elcsiklott fölötte, az nem mentesíti azt, hogy a szövetkezet törvénysértően, jogsértően működhet. És akkor ezek folyamatosan zajlanak még ezek az ügyek, amiket például ön is indított? Igen, igen. Kezdődtek 15-ben. 15-ben törvény alapszabályunk is előírja azt, hogy a küldőgyűlésen készített jegyzőkönyvet ki kell adni. A szövetkezet vezetősége, az ügyvéddel az élen úgy gondolta, hogy nem. A hosszú papírtologatás eredményeképpen tudtam csak elérni azt, hogy végül is a cégbíróság, mert a szövetkezet nagyon-nagyon sokszor olyan dokumentumokat nyújt be, ami nem a valóságnak megfelelő. És mindenkit próbálnak tulajdonképpen lejáratni a cégbíróság előtt is. Ezt világosan mutatja az, hogy sorozatban a szent megítélésem az, hogy szinte kezdetektől a szövetkezetünk megalakulásától kezdve jogsértő dolgokat követel a vezetőség. Kezdve azzal, hogy 1992-ben, amikor a megismételt közgyűlést tartottak, akkor egyetlen egy határozati pont volt az, hogy mit tartanak meg közgyűlési hatáskörbe. 4 pontot jelöltek meg, mind a 4 pontot tulajdonképpen megsértette a szövetkezet. Tehát az alapszabályt csak közgyűlés alkothatta volna meg, ennek ellenére nem volt meg még egy olyan közgyűlés, ami ezt a hatáskört átadta volna a küldőgyűlés hatáskörébe, és küldőgyűlés alkotta meg az alapszabályunkat. Nem lehetett volna különféle szervezetekbe, érdekvédelmi szövetségekbe, szervezetekbe belépni csak közgyűlési felhatalmazással. Ezt is megszegték, beléptek a Lószotthonunk alapítványába, amiről tulajdonképpen egyik tagtárs által indított cégbírósági ügyben a következőket nyilatkozta Farkas úr és az ügyvéd úr. A szövetkezet vitatta, hogy bármilyen alapítványba belépett volna, hogy fizetett volna az alapítványba. Meg kell nézni a 19/2000 március 23-ai küldőgyűlési határozat egyértelműen mutatja, hogy beléptek a Lószotthonunk alapítványába, és tagdíjat is fizettek ebbe a Lószotthonunk alapítványába. Az ügyvezető igazgató Farkas Béla azonnal felügyelőbiztosi posztot kapott, ugyanazt, amit a LOSZ-ban is megkapta. Ugyanakkor egy másik cégbírósági ügyben gátlással lemerték írni azt, hogy a szövetkezet új alapszabályát 1992-ben a közgyűlés állapította meg, hazugság, mert a küldőgyűlés állapította meg a szövetkezetnek az új alapszabályát. Ugyanígy sorozatban lehetne évek során, amikor jogsértések történtek. Jogsértő volt az, hogy 2011-ben megszavazták azt, hogy mivel a szövetkezetnek állítólag nem volt pénze, arra, hogy bizonyos munkákat elnapolnak, pontosan azokat a munkákat napolták el, amelyeket később a katasztrófavédelmi és a gázszabványosítás ellenőrzések során el kellett volna végezni. Közülik az, hogy a 16-os számú mellékletben felsoroltak alapján a bizonyos munkák, de ezt a 16-os számú mellékletet velünk tagokkal elfelejtették közölni. Visszakanyarodnék a LOSZ alapítványhoz, illetve a LOSZ-hoz. Tulajdonképpen ez mi, és mi a problémája vele? A LOSZ az egy mozaik szó a Lakásszövetkezetek Országos Szövetségének a rövidítése. Hát 2000 elnöke, Farkas Tamás, a mi ügyvezetőnknek nagyon jó üzlettársa, mert a Dentre Kft-be együtt voltak, mint tagok. Azon kívül
ha a LOSZ-ban mindkettő vezető funkcionális is egybe, tehát Farkas Tamás az elnök, a Farkas Béla felügyelő biztos a LOSZ-nál. Létrehozták 2000 májusában a LOSZ otthonunk alapítványát, aminek nagy szerepe volt abban is a LOSZ-nak is, az én véleményem szerint, hogy a költségmegosztók Magyarországon az értelmetlen, tehemes költségmegosztók bevezetésre kerültek. Ebben a LOSZ otthonunk alapítványában Tófalvi György azonnal kuratóriumi tag lett. Aki a tehemnek ugye az tehem vezérigazgatója, és Farkas Béla a szövetkezetünk ügyvezetője pedig ott is felügyelő biztos lett. Na már most, a LOSZ elnök 2014-ben, amikor ez a botrányos küldőgyűlés volt, hogy nem engedték be a tagokat, ezen megjelent, mert általában, ha a szövetkezetnél valami probléma van, akkor a LOSZ mindig segítő kezet nyújt. Én ezt tanúsítani tudom az általam cégbíróságra benyújtott törvényességi ügybe, első fokon, másodfokon megnyertem, LOSZ segítségét kérve a kúriához fordultak. Na már most, a LOSZ elnök közölte azt, hogy legkedvezőbb házkezelői forma a lakásszövetkezetek formája, és a lakásszövetkezetek egy tag, egy szavazat elve egy egészséges, demokratikus működés biztosít, ahol a tagok megkérdezésében a többségi szavazattal dönthetnek a tagok a szövetkezet tulajdonában épület működését és gazdálkodását érintő alapvető dolgokba. Tehát a fő probléma az, hogy mi ezt szeretnénk elérni, ami itt csak papíron létezik. Tehát az egy tag, egy szavazat küldött gyűlés mellett mindenképp működnie kellene közgyűlésnek, a tagértekezleteknek rendes feladatot kellene ellátni. Tehát nagyon-nagyon sok probléma van a működést illetően, ami egy hosszabb műsor keretében még kifejtésre is kerülhetne. Köszönöm, fogjuk folytatni ezzel, és gondolom, hogy önök is folytatják. Nem adjuk abba. Mindenképp szeretnénk eredményeket elérni. Köszönöm, hogy itt volt. Mi is köszönjük. Nézőinknek pedig köszönöm a figyelmüket. Itt a Fehérvár Televízióban természetesen esti mérleggel jelentkezünk még. Viszontlátásra!